Sziasztok! Ebben a videóban visszajöttünk abba az épületbe, aminek az ablakában láttuk utoljára azt az alakot. De sajnos ez sem úgy végződött, meg úgy csináltuk, ahogy kellett volna. Na sziasztok! Ebben a videóban visszajöttünk arra a helyre, ahol legutóbb láttuk az ablakba az árnyékot. Itt van velünk most Józsik, aki még nem volt. Sziasztok! De ma valószínűleg csatlakozni fog velünk, mindjárt indítjuk a TikTok live-ot, de felejtsetek el minket mindenféleképpen bekövetni. TikTokon Portfiókot is kövessétek, illetve majd Józsikát is, majd neki is elvileg felmegy a videó. Na. Illetve csapassatok ma mostra, tetszik egy nagyon nagy lájkot. És nézzétek meg a többi videót. Mindjárt indítsuk a live-ot. No, mehetsz? Egyszer indítsuk el, vagy ne? Nem, mindjárt indítjuk a live-ot. Eddig Józsi, amúgy figyeljet, hogy van... Már live-ba vagy. Még nem, még várja. Dehogy, ne, hát visszaszámolj, de az már live-nak számít. Na, élőben vagyunk, fogni. Várjunk egy. Várjunk, hogy nagyon mutassam minket inkább a teljel. Csak a szöges túlot nem szereti annyira amúgy. Hát akkor bekezdnek az én videóban. Van ott valaki, de nem látok Szép estét mindenkinek, Hányan osztok a vagyunk? live-ot. Ketten vagyunk? Osszátok a live-ot, létszi. Ketten vagyunk? Igen. Itt van ma Bálint? Bálint, majd a TikTok nevünket írt ki, légy szíves. Itt van ma Bálint is. Csak ne csak a füldet, ne úgy csináld, mint én, érted? Minden kras. Még egy, Józsi, még egy. Hagyj menjen előre, hagyj nézze meg. Videóban mutathatsz. Videóban mutatlak. Józsika volt. Nyugi. Józsika, nagyon bátor. Hányan vagyunk? Egy néző van csak. Mennyi? Egy. Már hamarabb kezdtük, mint amennyire ígértem, érted? Na. Azt a tényleg ő? Ha. Kiderülne valami Ma ilyen hárman vagyunk. kamu fiú. Arra írtak, hogy... Nem, az nem kamu. Felszólom, hogy sziasztok. Felszólítást kaptunk? Éva, sziasztok. Olvasom a csetet? Vagy ne? Olvassa. Itt van. Akkor... Várjál, kettő telefonkat átadom, hogy nem jó. Csak elolvassad a kommenteket. Hányan vagyunk, Józsi? Eddig még 5-en. Szerintem már mehetünk. 5-en vagyunk? Igen, 5-en. Itt van Bálint is. Itt van Bálint is. Behívjuk Bálintot, vagy szerinted ne? Szerintem fog meg a live-ot. Na menjünk akkor. Bárra mindjárt menjünk. Menjünk meg, várjuk, hogy hatan legyünk. Osszatok még egyet, és akkor legyünk 6-7-en. Hú, srácok, álltok, nekem nem van merülve a telefon. Nem bírok izélni. Nem baj, majd átkozom. 15%, jó az? Úgyis nem sokáig. Mehetünk, Nem ugye hely. szerintem. Már csak 3-an vagyunk, gyerekek. Hát ma egyre kevesebben vagyunk, most már szerintem menjünk be. De egy kicsit hogy legyünk ma? 5-en, azaz. Ennyi? Ha menjünk 5 ma, személy. akkor kezdjük izét. 50 akkor skaszok, ne felejtsetek el minket bekövetni. És hát induljunk be ebben, nagyon csak a felére. Gyere, Szép estét mindenkinek. Megkezdjük a mai felderítésünket. Hányunk? ha izé. 5-en Ja, vagyunk. az nagyon fontos, hogy amit látok, ez a lehelet, ez nem cigifüst. Csak hideg van. Hányan vagyunk? 5-en. 5-en, jó, induljunk lassan. Itt az izét, Jó, kamera. gyere. Egy mi az? Az Nem fogom időt lámpát. a lámpát. Lámpát! Hát itt van én. Adod a Nem Józsikán. adom Józsinak, az világítok ki. De akkor arra világítom, hogy tartom a kamerát. Hú, nem is láttam. Ebben a videóban nem lesz semmi, szerintem. Osszátok a live-ot, létszi. Osszátok, minél többen legyünk. Látod, az a szomszédház. Kapcsolod a lámpát. Nincs ott senki. Hányan vagyunk? A videót jó tartsad. Jó tartom. 6-an. Józsi. Merre megyünk? Előre. Előre? Rákerülünk a szomszédhoz fizére. Hányan vagyunk? 6-an.
Jövök. Semmi a izé nélkül. Valószínűleg a kutya sokkal közelebb van, mint azt élőben gondoltuk. Menjünk. Nem tudnak menni, vagy nem? Nem, abban nem. Ebből tényleg baj lesz. Én kiszem be. Nem látom senki. Ki látom, nem senki. Itt van Józsika. Jó van, menjünk a... Sziasztok! Hoppa! Majdnem elestem. És az ennek sem... Azon nevettünk? Hát leesett a izébe. A sok fába. Baj van, Roli, szóltam. Itt a szomszéd. Hallottam valami. Ki kiabál? Zergi. De rendesen tartsd, mert látod, Nem kell, hogy hogy hányan vagyunk live-ba. 5-en. Mit írnak? Semmit. Mi van? Mert Józsik azon nevetett, hogy elestem. Izén. De az rendesen belehallott szót. Szólok nektek, hogy gyertek, mert Na merre? kiláttam. Kinézett a szomszéd, én láttam akkor is. Hallottam, hogy Zergi el, csak utána pont Roli elesett a fába. De az jó volt. Ajánlom. Megáll. Széljünk a live-ban egy kicsit. Mit írnak, azt mondja már, hogy... Szerintem Átadom a Józsikának. Sima YouTube videó. Miket írnak? Mi? na, így nem látszik semmi. Hát igen, meg... Várjál, kicsit, olvasom már nem a is csikot. láttam világítani, azért meg komplikálnak, mint szólt a szomszéd. Hogy tudom, hogy az épületek mi vannak, azt mondta. Várjál, azt írta a Bálint, hogy mi az, mi történik. Hát Utána írtak, hogy ez paraláj. Utána igen, házon vannak, ja, köszi. Nincs lámpa, nem látszik semmi. Mi írok? XDDDD. Ja, van, bocsuk. Ha van, az Így csak. tartsuk, egyenesen tartsuk, ne csak a földit tegyük. Csak a szöges út arra. De ugye, nem látok semmi szemben. Most beszélni, na izé. Csak érted, az van, hogy... Hogy Hey. izé. Közben engem vehetsz, Roli. Jó van. Oh. Konkrétan rám szólt egy szomszéd, hogy tudom, hogy az épület nyugodt vannak, ezt mondta. Én csak azt látom, hogy Roli elesett. De az jó recsegett. Azt nem kell kivágni azért. Oké, nyomd ki a live-ot, lők. Mindenki szépen, köszönjük ki. Na, köszönjük, hogy itt voltunk velünk. Vagy bármilyen még jelentkezünk. Sziasztok! Te is, Roli? Sziasztok. Én is. Sziasztok. Viszlát. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel.